túlzott szoláriumozás, illetve napozás eredményezheti a fénykárosodott bőrt. Mi a fénykárosodott bőrnek a jellemzője? A tágult erek, a fokozott pigmentáció vagy egyenetlen pigmentáció a bőrön, a hajszálvékony ráncok, illetve a dehidrált, nagyon száraz bőr. Ezekkel a tényezőkkel feltétlenül foglalkoznunk kell, a napi bőrápolás elengedhetetlen. A napi bőrtisztítás, amelyik reggel és este kell megtörténjen, olyan szappanmentes anyagokkal kell történjen, amelyik nem irritálja és nem csípje a bőrt, és nem oldja ki azokat a lipideket, amikre a bőrnek szüksége van. A nappali bőrápolás a reggeli bőrápolással kezdődik. A reggeli krémnek a feladata az, hogy a napi stressz faktorokat kiszűrje és védje a bőrt tőle, ilyen például az UV-sugárzás, ami nagyon fontos tényező. Éjszakára az éjszakai krémeknek a feladata az, hogy visszapótoljuk a hiányzó anyagokat, vitaminokat a bőrbe, tápláljuk, regeneráljuk a bőrt. Ez különösen fénykárosodott bőrnél nagyon fontos. Ne feledkezzünk el, hogy nem csak az arcbőrt éri napfénysugárzás, és csak az arcbőr lehet fénykárosodott, hanem a dekoltás, nyak, illetve a kéz is. Ezeknek az ápolása is nagyon fontos feladat. A fénykárosodott bőr esetében száraz bőrre a Daytime Protection krémet használjuk, javasoljuk, amelyik 15-ös faktort, napfényvédő faktort is tartalmaz, amelyik védi a bőrt az UV-sugárzástól, és nagyon jól hidratál, szépen el lehet simítani a bőrön. Zsíros bőrre a Sheer Hydration krémet javasoljuk, mert ez még nem fokozza a bőrnek a zsíroságát.